Na, csipekessé belőle. Picike. Picike, de nagyon nagyot. Piciket. Ami esik. Igen. Na, te meg mindjárt téged is megesznek, ma belesek. De ne rám dobáljad. Oda bele a vízbe. Na, tessék. Ezt is dob bele. Itt van. Úgy. Ebből is csak piciket csipkedjél le. De ne ragd le a földre, mindjárt kezedből szórhatod bele. Tessék. Na, csak lerakod? Ott van mögötted. Na, Ja, no. no, Api. mit csinált? Hú, majdnem ledobták kenyért. Mit csinál? Aci. Játszik? Aha. Na, dobáljad nekik bele a hamit. De ügyes vagy. Ja. Mit csinálnak ezek a hápik? Ussi. Úsznak? Mi eszik. Eszik, igen. Ha. Ha. Nagyon ügyes vagy. Apa! Mit csinál? Kijött a partra?